Sziasztok, én Nerd Gamer HD vagyok, és itt van velünk The Kristóf 88. Sziasztok! És Mesteremcén vagyunk. Gyere le. Gyere le. És most Mesteremcézünk, ahogy mondtam. Nagyon szépen köszönöm neked is, Kristóf, hogy feliratkozzál a csatimra. Van 7. Van 7. Sokan írtátok kommentbe, vagyis Facebookra, hogy csináljak majd egy kihívást, és jó, csinálni fogok majd nektek egy kihívást, de ahhoz össze kell jöjjön a 10 feliratkozó, és a lájkok. Na akkor gyere, Krisi, gyere már! Maja! Majd négy a szememből, vagyis Laggolok. Én is laggolok. Gyere. De mondok. Jó! Te mész innét! Az meghalt. Na, gyere. Gyere, mi leszünk a két kemény gyerek, jó? Adsz valamit? Valamit, azt nem tudok. Hát valamit. Jó, de kevés pénzed. Ott a gyerek, itt a gyerek. Messi. Mi? Hol vagyok? Ja. Ó, mennyi gyerek van itt? Itt van a free vaskard. Nem már leestem. Mindjárt. Hol van? Ja, free vaskarthoz mentél. Aha. Gyere, free vaskart. Várjál, csak kiveszek már gyorsít a kőkardot, és nincsen szettem, mert már nincsen szettem. És most hol vagy? Ja, free vaskart. Jó, te mész innét. Hol van a free vaskart? Tudod, itt a lángosnál, vagy valami. Te mész innét, te! Azaz. Én? Nem te. Egy gyerek itt volt. Annak diakardja van. Itt van. Annak diakardja van. Annak szép diája van. Mi? Vagy lelövöm innét. Na gyere, haver. Na gyere. Gyere, kis haverkeim. Hol vagy? Hol van a szép diakardok? Arra. Na mindegy. De várjál, menjünk már át hozzá. Eltaláltam. Leesett. Ezt is mindjárt le... Jaj, de miért engem ütsz meg? Bocs. Az előbb harcolsz. Ja, az Arkov ütött meg. Nem te voltál. Gyere ide le! Gyere! Na, ide le. Kiszedtem az előbb a gyereket. Nem félünk. Nem félünk a farkastól. Free Iron Sword. Itt a free vaskart. Én csak egyet veszek ki, mert miért kell több. Meg tudom még pont... Itt egy gyerek! Most meghalt. Hallod, a felderítőt hív le, az azért jó. Ja, itt jön egy gyerek. Na mész innét. Hoppá, leesett. Én addig végelek, hallod, please. Felderítő. Itt felderítők az. Hol jön egy gyerek, hallod? Jön egy zsoldos kites gyerek. Ne! Segíts! Ja, az lelőtt. Az belém lőtt. Várjál, itt a Ja, hallózta vagy. Majd vagyok tele. Nem tudom, hol van ezek hol vannak? Ezek hol vannak? Vigyázzat. Igen, és akkor várjál, csak nem tudom hol van. Ott a gyerek, ott van, szép vagy te, nagyon szép. Ugye? Ha tímelni akar velem, akkor tímelek vele. Tímelek vele. Az elhúzott. Mert olyan aranyos. És fél tőlünk. Ne féljen, szegény, nem fogom bántani. Úgyis tímelek vele. Nem mondod, én meg nem. Nincs király. Kis 9. Félmes mit akar? 9-ke mit akarod? Mit akarod? Azok mit akar? Nem hiszem, el leestem. Szedsz ki nekem még egy vaskardot? Nálam van pluszba, úgyis. Akkor adsz egyet. Majd kajálok. Kimegyek egy kis kőkarddal. Akkor megöltem egy gyereket.
Az szép vagy. Az nagyon szép. Valami Zsoldi és Van nálam vaskardod is. Mi jó? 170. Mi? Annyi dollárom van? XD. 170? Nekem tudod mennyi? Mennyi? 646. Most kimegyek egy gagyi kis fakarddal, mert már elfogyott a kőkardom. Itt egy diás! Itt egy diás. Itt Nekem 127 ezer dollárom van. Az jó. Mindig én előlem veszik fel a csirkét. De érdekes. Nem vettem ki a napiládát, ott egy szép diás. Tudom, mögöttem van mi. Nem, nincs. Ja, gyere, adok vaskardingot. Gyere már! Add. Itt a gyerek! Meghalt? Mi a levegőben öltem meg, hallod? Ja, szép. Van íjad? Vigyázz! Vigyázz! Szedek ki íjat. Visszajövök oda. Csak szedek ki. Már nincs ki, nem. Eltalált a diás. Megdöglök. Nem döglöttem meg. Nem, én meg. Van aranyalmid? Nincs. Hát a chestemben van. Mi? Hát a chestemben van. Miért te hoztál magaddal aranyalmit? Kiveszem addig a napi ládámat. Király. Azaz! Kaptam egy reflexíjat. Kajálok itt. Hogy beértem a spawnra, de király. Most akkor van vidi? Még megy. Vidi előtt kajász. Az vidi között Nem. kajász. Én is elveszem robusztól. Robusztól? Elnézést. Mi? Mi? Mit mondtál? Kris, mit mondtál? De... Mi van? Én is elkérem izétől a napiládát is, de hát én még ma el se kértem, more. Hallod? El se kértem, azt írja, hogy majd holnap lesz legközelebb napiládát. Na, biztos, hogy elkérted. Nem bázis 4, nem akarok, azaz. Én bázis 2-n vagyok. Komi? Aha. Hol van? 529 pénzkecském van. Pénzkecső. Kecském van, ha? Eladom a kecskéket. Jó, Ja, a kettesnél vagy, a kettesnél. Úgy de menő gyerek. Tudod, itt a vaskarnál, a free-nél. Jó, na oda mentél. De nem hiszem el, milyen kardja volt ma ennek? Milyen volt? Nincs egy dia. És ez a dia szettes? Nem. Nem volt szettje. Akkor várjál. Van, tudsz adni valami jó diakardot, vagy valamit? Én szedek magamnak egy vasszettet. Vidi van, én is Diort kimerhedik. Ja. Én megyek azért, én az izért megyek, én megyek vasmelvértet szedni. Nagyon szeretem ezt a pettet, nagyon, de nagyon szeretem. Oda raktam. Nem találtam a dobozát, oda leraktam. Oda. Ott a tévé mellé oda le. Na, akkor... van vasmelvértem. Addig elteszem az Ender Challenge-et. Mi van? Vagy? Igen, itt vagyok. Ja, akkor jó.
szeretnénk egy kis ilyen, ilyen vascipellő. Ja, a vascipellő az ott van. Várjál. Kell nekem egy vascipellő. De azt rohadt nehéz megszerezni. Na mi színnét, kiskölyök. Teamban gyerekek, team. Te mi színnét? Te kecske. Ennek milyen van, hogy ennyit visz le? Milyen ökle van már ennek? Milyen ökle van? Új basszus. Valaki meglőtt. Nem, itt csinálnak jó! Na mi van, te joló? Hol vagy? Én a vascipellőért mentem el. És hol van vascipellő? Te mi színnét? És meghaltam. Adsz valami vaskardot? Na, igen, adok vaskardot és zsoldoskitet. Nem, az nem kell nekem zsoldoskit. Na jó, adhatsz. Maja, hol vagy? Gyere, emelet. Itt vagyok. Hello. Gyere, Shifty. Szia. Mögötted. Na. Kösz. Ja nem. Vagy tudod, mit adok vaskardot, várjál. De nem vaskard. Tudom, azt adok. Itt van. Nézd, gyere. Shifty. Na. Vaskarding. Vagy ez vaskard? Ez vaskard. Hadsebzés. Mint egy diakard. Nem, a diakard hetet sebez. Igen, de majdnem olyan. Hol vagy? Én, gyere vascipellőhöz. Gyere a... Hol van a vascipellő? Gyere, Hoppa. ott vagy Krisi! Ja, az nem te vagy. Vagy te De. vagy? Itt vagyok. Na, gyere. Hol vagy? Ja. Még Vigyázz mögötted! te mi színét, te arokrob, vagy te akrobata táncos. Ja, itt van tényleg vascipő. Ja, nem kell bőrni. Itt vagyok, hello. De miért öltél meg? Nem én voltam. Ez a promigráns. Migránsok jönnek, hallod? Jönnek a migránsok. Itt a migráns gyerek. Vajon valahogy oda kell jutnunk, hogy hátulról meg le tudjuk lökni. Van egy jó tervem, gyere. Hol vagy? Gyere ide a kijárathoz, ahol a vascipellő kijárat. Szereztem XP-t. 4x64-et. Gyere már izéhez. Kell 2x64 XP? Aha, ott adsz. Gyere trade. Gyere, mit van? Gyere izé kijárathoz. Vascipellő kijárat. Gyere. Na gyere, Tim. Shifty. Aha. Vajon? Elteszem. Na, gyere kicselezzük azt a gyereket, azt a promigráns. Ja, már elment a promigráns. Remélem. Elment a promigráns. Össze akarom gyűjteni a mindent, ezeket a cuccokat. És a végé mögöttem vagy? Nem. Meghalsz, gyerek, te meghalsz. Nem hal meg. Ott a promigráns. Hallod, menjünk egy másik szerverre, hagyjuk abba Nem, ezt. ez jó. De én lelépek innen szerintem. Jó, akkor hányas szaró? Ok. Kinyomtad a vidit? Nem, még van. Még most megy. Gyere mondjuk 18. Nem, 19. Azon vidizett. 19, azon vidizett két haverom. Hát igen, az a két videós haverom. Elmondom a nevüket. Jönnék 1973, és Kevinke 2007. Na, igen, de erre szervereken vagyok. Igen, a Diakard,
kőkard és az Alex 460. Kőkard az melyik? 1000. Vajá, mi? Diakard, kőkard és az Alex. Hú, mennyien vagyunk? Alex? Az Alexes. Én nem találok Alexet. Ja, itt van, 4-3-2. Alex 4. Ja, 1. 4-3-1. Nekem 2 van odaírva. Ja. Itt ingyen szettek vannak? Igen, ingyen dia. Ja, akkor megyek fel. Ja, akkor jó. Ja, az ingyen szetes. Kell. Ez azt hiszem Prot 4-es, nem? De. Vaja, itt enchantolok kardot. Vaja, kardot azt hogy mit lehet szerezni? Itt van, és itt végig kell ezeken az enchantokon venni. Din. Hallod, itt van OP és minden, hallod? Basszus, de jól néz ki a kardom. Yeah. Vaja, hol van OP? Itt, free. Vaja, szedek gyémántbaldát is. És leenchantolom, mint az állat. Erőitalt érdemes hozni. Erőital. Várja, itt dobál ki valami köveket a srác. Erőital, várja, ezt kidobom ezeket. Várja, íjat azt szerzek azért azt. Jó, így az kell. De durva már! Hogy milyen jó? Az Azért hozok meg. nekem kell olyan valami. Olyan véggyöngy nekem kell. Vagy. Az a jó, hogy a kezdők is feljöhetnek, tudod, mert diaszett van ingyen, és ez így jó. Nekik ők élvezik. Várja, beiszok egy erőitalt. Jó, ezt az erőitalt is beittam. De erős vagyok, hallod. OP az hol van? OP az... Gyere! Hol A van? véggyönnél, Enderpearl-nél. Enderpearl. Vaj, itt láttam valamit. Ja, nem. Ott van. Nem látod? Akkor gyere. Vaj, itt vagyok Enderpearl. Jé, tényleg. Van OP. Tudtad, hogy az a nagyobb, az jobb? Igen, az jobb védelmet. Szedek ilyen nagyot. Na akkor várja, beopézzok itt. Szedek még néhány ilyen enderpearl-t. Jó, szedtem enderpearl-t. Gyere. Bekajálok azt? Kövess. Úgy de jó hallod a kardom meg. Vaja, nyílat az hol? Ezt figyelj meg. Vaja, nyíl. Nekem nyíl kell. Én itt tudok ám flyolni. Hogy? Flyolni, tudok. Ó, de hack? Igen, hack. Az hogy? Nézd. Itt Nem van. mutassam. Vaja. Nekem kell nyíl. Ja, itt van. Ott van. Gyere ide középre. Hova középre? Itt, ahol életünk. Aha. Na gyere, és akkor ülj be a chatbe per FLY. FLY. Nekem nincs jogom ehhez. És akkor figyelj. Gyere. És nézd ide. Gyere ide. Igen? Taralalalala. Miért nem is repülsz? Tudom, csak ez olyan, mint a repülnék. Ja, de akkor nem is repülsz. Tudom. Gyere. Jössz, itt föl kell enderpearl-özni oda a tetejére, nézd. Jó, ez tényleg olyan, mint a enderpearl-ödök a tetejére. Oda ennek az arénának a tetejére. Mert én nem jót dobtam. Ide, nézd ide, Diord, itt ahol én vagyok, figyelj. Nem ott, ide, nézd. Látsz, itt ugrálok a tetején. Itt ugrálok ennek a sárga arénának a tetején. Ja, oda?
Igen, ide. Hello. Na, én is itt vagyok. Gyere. És oda a havas arénába kell bemenni ebbe az Alex felirat. Hopp! Ja? Sétáljunk. Vajjál, valaki belém lőtt! Nem már! Mi belé lőttek, more? Aha. Ott a gyerek. Nem már. Egy hülye gyerek felőtt. De miért lőtt le? Hülye gyerek. Hüledelek! Nadó hüle! Legalább... Vaj, a szökkenőszérum itt van. Véggyöngy kell nekem, akkor Apple. Meg olyan nagy Apple. Kit löktek? Tényleg, ügyes vagy. Nagyon. Tudom. Unatkozok. Miért? Ezen a szeron vagyunk, ez jó. Ha ne variálj! Jó van. Ne unatkozz, vidi van. Le tudtad tölteni azt a izét, amit az előbb letöltöttünk? Mindjárt. Mindjárt letöltöttem. Nekem kéne egy mappát csinálni, amiben az összeset behúzni a vidék közül. Várjál, nekem most egy kard kell, meg egy így. Egy kard, meg egy íjat, azt kiveszek még gyors. Íj. Várjál, hol van az íj? Hallod, nem hagyjuk abba ezt a videót? Nem, legyen így, még van. Még úgyis tart a videó. Még tartson egy kicsit. Még csak pár percet tart. Úgyis szeretik, hogyha sok a videó, sok hosszú a videó. Olyan ezt Nem mondjuk. Na. Egyáltalán, na. Az, akire volt. Na, akkor mehetünk, én beírszok erőt. Jó, várjál. Lelöktek. De még van rajtad szett. Tudom. De azt újra vettem ma. Ja. Várjál, nekem kell nyíl. Megint azt felejtetted a? Várjál, most nem csak azt. Még azt hiszem kell nekem még valami, vagy nem? Nem, csak nyíl. Meg Ender Pearl. Jaj, ott volt a nyíl, itt van a nyíl. Azaz. Viszek egy pótszettet. És most kell nekem Ender Pearl. Szoktál te vinni ilyen pótszetteket? Nem. Igen. Egyébként érdemes vinni, ha eltörik az egyik, legyen egy másik. Ja, én viszek még egy kardot. Én nem csak kardból viszek, én mindenből 2 viszek most. Akkor inkább én is viszek bóknot még egyet. Pót, akkor még szedek még egy ilyen pót kardot. És ebből is rakok egyet. Hú, raktam már egyet, azaz. Jó, akkor ezt a kardot is lencsántolom. OP. Jaj, nem. Diablo Giamma. Giant. Jó, nekem akkora Giantom van, vagy mi ez? Giant. Akkor mi van? Mi? Mi van? Giant. Giantom? Nincs. Ja. De amúgy ezeken a bérelt szarokon nagyon nagy szokott lenni a Giant, hogyha adnak valakit. Jó, szedtem pótszettet, szóval akkor mehetünk szettért, vagy mehetünk ki. Gyere tűztorony, vagy ehhez a Eiffel toronyhoz. Oké, mindjárt megyek, csak... Én feldobtam magam az el. Milyen Eiffel torony hoztál? Hát van itt Eiffel torony. Eiffel torony, hol? Tudod, ez a nagy toronyhoz. Ja, az ott te vagy? Igen. Nem! Ez nem Ott ő! egy gyerek. Nem, te vagy! Ez nem. Ez egy másik gyerek. Ja, ott vagy, jó, fölendett párló. Zok. Nem, vagy a tetején. Vagy mi? Jó, én meg leestem.
Gyere, Pír lesz fel! Itt vagyok ám fönn. Pite, tök pite. Valaki írt. Valaki csak írt. Ne! Valaki Kilöttek? Megöltek? Nem. Hello, hogy vagy? Hello. Csa! Úgyis valaki írt, most úgyis vidi van, szóval most nem érdekel. Vajon ne állj fel, torony, gyere, ugorj le. Gyere, ölögessem gyerekecskéket. Kecske. Gyerek kecskéket. Várjál. Hol vagy? Mindjárt vége a vidinek, jó? Ok. Már másodpercek van. Kecske. Kecske. Hol vagy? Ja? Na, gyerek, menjünk kecskézni. Gyerek kecskékhez. Na. Kecske. Úgy de laggolok. Ott a gyerek. Kecske. Gyerek kecske. Ezek. Ott egy gyerek. Ott van lenne egy gyerek. Kecske. Kecske. Itt van lenne egy gyerek. Kecske. Vagy valahol van egy gyerek itt. Látod? Kecske. Elment ez a kecske. Nem, gyerek. Milyen Gyerek, gyerek? gyerekek, nem kecskék. Egyébként bocsánat, ilyeneket mondunk rátok, csak... Ja. Hallod, te hol vagy? Én itt vagyok lenne a víz alatt. Miért? Be lehet jönni? Aha. Ke. Ennyi. Gyere vissza. Gyere, spawn. Nem, mert én most itt ölök egy gyerek. Nem, vonalak gyereket. Jó, megyek vissza. Ne üzengess. Nem vagyok itt. Menj spawn tető. Nem! Hello. Én spawnnak a tetején vagyok. Jó, na. Jó, ott egy kecske. Jaj, te kecske gida, de ne lövöldöz. Ott egy kecske gida. Na mi van, gyerek? Mi van, te kecske? Nem tudsz lelőni? Mi? Nem tud lelőni. Gondoltam, hogy nem tud lelőni. Hát ő nem tud lelőni. Kecske. Milyen jó hangzik már kecske. Te mész innét! Ennyi! Mi volt ez? Hogy lelöktem a gyereket, mi? Itt vannak ennél az embernél. Itt van egy ilyen puskát fogó ember. Ennek ahogy itt vagyok, aha. Itt vagyok ennél. Várjál. És akkor fenn vagyok a tetején. Hallod, menjünk föl a spawn tetőre, és akkor ott talizunk, és ott akkor itt a vidi végig. Jó. Jók. Milyen jók jóga. Jaj, mindjárt itt leesek. Jaj, ne essek le. Jaj, ne! Essek le! Gyere, itt PvP-zik a gyerekkel. Mész innét, te kecske! Lelöktem. Gyerünk! Jó, ott vagyok mindjárt a spavnető. Te ismered a Phil-et? Aha. Megyek spawn tető osztom. Majdnem a kedvenc videósom. Nekem nyomás. Nekem is. De mindegy, vidi van. Jók. Jók. Itt vagyok föl, spawn tető. Hello, mögötted. Hello, mögötted vagyok. Hello, egy gyerek. Tom, azt akarom lelőni. Azt Ennyi vagy. Ki, én? Nem, hanem egy ott a gyerek. Szerintem köszönjünk itt elhallod. Vaja, átmegyek, és lövöldöz tojásokkal, de okos. De kecskés. Jaj, nem akartam. Ja, azt nem használhatom csata közben. De jó. Kecske, miért dobálsz tojással? Hát az kecske, mert azért, mert sajt. Jaj, be kell lennem az aranyalmit, mert megdöglök. Te mész innét? Na, mi van, kecske? Én itt menekülök. Hallod, gyere már spawn tető. Vaja, oda felszpavnok.
összezavarodik, és úgy szoktam én PvP-zni. Na, A haverom egyszer úgy értette a PvP-t, hogy pup. Mert azért pup. lag, óriási lag van itt. Nekem is, én ölöm itt a gyereket, és nem tudom megölni. Te sem? Csak itt áll. Mi? Jaj, de laggolok, nagyon laggolok. Gyerünk! Mi? Ott a puffer gyerek. Megspam, tető! Azt nem használhatom csata közben. Mindegy, itt vagyok. Lelögött! Te mész innét, jó van? Nem, azaz lelöktem azt a gyereket, aki téged is lelökött. Na gyere, elköszönünk itt fenn. Gyere szebb nélkül ide fel, csak Ender Pearl-lel, gyere. Nem van, szedtem csak. Ma megyek, csak valahol be kell állnom, hogy föl tudjam lőni. De jó van. Én itt mindenkit már majdnem megöltem. Megyek. Itt van Unfield 100. Hello, itt vagyok. Jaj, bocs! De... Na, akkor elköszönünk. Megyek. Vegye? Mögöttünk, gyere! Meghalt? Nem, leugrott. Na, akkor köszönjük Megjegyzettem. el. Na, akkor köszönjük el. És akkor... Hát akkor ennyi is lett volna a videó. Ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Sziasztok!